Zsolti vagyok, állítólag rosszul működő családban felnőtt gyermek, állítólag alkoholista, meg még drogos is. Oké, elég furák voltak a szüleim, de nem voltak alkoholisták. Rendesen felneveltek, vigyáztak rám, szerettek is, ahogy tudtak. Az anyám nagyon, az apám meg valószínűleg ő is nagyon, csak ő nem tudta kimutatni. És nem hiszem, hogy az egy-két apai pofon olyan nagyon nagy baj lett volna. Az anyám meg imádott, én voltam a mindenes, sokszor éjszakákig beszélgettünk. Ha szerelmes voltam neki, bátran elmondhattam, mindenben mellettem át. És amikor felnőttem, akkor is rengeteget segítettek. És akkor most kezdjem el bántani őket azért, mert ők se voltak szentek, mert ők is tudtak hülyén viselkedni néha. Ki nem. Oké, most iszom, esténként fröccsözök, lazítok. A fű meg aztán végképp csak egy hobbi szinten van. Mi van, ha jól esik? Nem hiszem, hogy ezt a szüleim nyakába kellene varni. Na végre! Én is örülök neked. Nem morogj már, még be sem léptél az ajtón. Hát nem is nagyon tudok. WC-re nem bírok elmenni, szerinted mikor rakjak rendben? Azt nem tudom, de így nem nagyon lehet élni. Nagyon rossz neked, ugye? Nem. Csak egész nap dolgozok, és aztán erre jövök haza. Nagyon sajnálom. Bárcsak találhattál volna magadnak egy olyan nőt, aki megfelel az elvárásaidnak. Na jó, akkor én megyek. Hová? Sétálni. Én meg csináljam tovább a 2 gyerekkel. És mikor leszel végre itthon? Most is itthon vagyok. Most mondtad, hogy el akarsz menni, és gondolom, hogy este is lesz majd valami dolgod. Valamikor be kell fejeznem a munkámat. Fejezd be napközben. Hogyan? Jaj, elfelejtettem pelus venni. Ugorj már le a boltba, hozd haza Borit az Miért Oliból. csinálsz úgy, mintha ezzel te szívességet tennél nekem? Neked ez miért nem természetes? Mert valakinek pénzt is kell keresni. És szerinted mikor dolgozzak? Nevelem a gyerekeidet. Itthon dolgozom. Az látszik. Menj te a fenébe. Én vagyok a hülye, hogy még bármit is akarok tőled. Mert én rendet rakok, mosogatok, bevásárolok, pelenkázok. Hallgass már el, Zoli! mosogatógépet, bepakolom a Amikor itthon mosogatógépet. vagyok, akkor biztos, hogy üvöltenek. Visszatükrözik az állapotod. Akkor üvöltenek, amikor te hazajössz. Na akkor nem csak az van, amit ők akarnak. Ha te is betartanál egy kicsit a szabályokat. Mikor lettél te ilyen? Milyen? Ilyen nyavajgó, savanyú pöcs. Abban azért neked is lehet egy kis részed, nem gondolod? Nekem? El akarok innen menni. Menjél el. Tudod mit? Menjél el, és haza se gyere. Önfelett nő voltam. Boldog nő voltam. Szép nő voltam. Szerelmes nő voltam. Anyanő voltam, nőanya voltam. Szenvedőnő, gyászolónő, örömnő, örömanya. Mindenség voltam, végtelen voltam. Lehetőség. Semmivé váltam máról holnapra. Az élet ennyit ér. A csoda egyetlen pillanat, az elmúlás folyamat. Te benne vagy. Nézed, hogy elhordanak, széthordanak a varjak. Már szinte érzem az Istent. Már szinte vele. Csak a keze hideg. Az Istennek hideg keze van. Ritkán járok haza anyámhoz, messze lakik és nem hajlandó közelebb költözni se hozzánk, se valamelyik testvéremhez. De a születésnapomon persze mindig meglátogatom. Szia, anya! Mi történt? Se. Boldog születésnapot. De látom, hogy sírsz. Nem sírok. Mi a baj? Semmi, fiam. Ilyen az élet. Milyen? Míg az unokáimat sem hozod el. Betegek. A te feleséged mindig beteg. Nem ő beteg, hanem a gyerekek. Valaki mindig. Múltkor együtt jöttünk. Azelőtt is együtt jöttünk. Persze, fiam, én vagyok a hülye. Nem mondtam ilyet. Elég azt gondolni. El akarok innen menni. Menjél, fiam, menjél. Nem akarlak én téged terhelni. És nem is foglak már sokáig, remélem. Meg is kértem a szomszéd Valikát, hogy néha jöjjön ki és rakja rendbe a síromat, mert te aztán nem fogod. Meg a testvéreid sem. Drága a benzin erre. Anya, hagyd már ebbe azt a hülyeséget. Hülye vagyok, ugye? Nem! Mióta sírsz? Nem tudom. Végigbökted az egész napot? Nem. Nehéz napod volt? Nem.
Akkor kezdtél el sírni, amikor becsöngettem? Nem. Előtte. Mennyivel előtt? Mit tudom én? Egy kicsivel. Most mi ez vallatása? Nem mindegy, hogy mikor. Tudni akarom, hogy az egész bőgés csak nekem szól-e. Na menj te a fenébe, édesfiam. Mit képzelsz te magadról? Én se kérem számon, hogy mennyit iszol, meg mennyit szívsz. Tolsz te én rám magasról. Nekem erre nincs szükségem, ez egy egyirányú utca. Én nem kapok se szeretetet, se tiszteletet, csak én adok mindig mindent, de nem baj. Csak arra kérlek, ne is zargass most már engem, soha többet! Ne játsszuk meg egymás előtt, hogy egy család vagyunk! Hazafelé vezetek. Útközben remeg a kezem, a gyomrom, a térdem. Jó, hogy nem lett baleset belőle. Folynak a könnyeim megállás nélkül. Megállok, hogy akkor sírjak egyet rendesen. Nem megy. Mintha megakadt volna egy gombóc a torkomon. Megpróbálok üvölteni, az sem megy. Látom magamat kívülről, hogy micsoda idiótaság, egy felnőtt férfi ül az autójában és ordít. Aztán hazaérkezek. Boldog szüli nap! Mi van? Semmi, csak anyám kitagadott. Ez hülye. Szerintem én nem szeretem, és mindig csak ő ad és ad. Anyád egy idióta. Ez van. De mi nagyon készültünk. Ajándékot is vettünk. És Bori alig várja már, hogy átadhassa neked. Arra úgy én most... Jó, de akkor mi legyen? Kérek 10 percet, összeszedem magam. Visszamegyek. Megkapom az ajándékot, ötletes, de nem tudok mosolyogni. Nyelem vissza a könnyeimet. Eszünk, nem tudok enni. Aztán valahogy este lett, de Bori addigra elfáradt, nem tartja be a szabályokat, hisztizik. Csúnyán felcsattanok rá. Úgy, ahogyan az apám meg az anyám szokott. Szerethettél volna évi 365 napon át. Reggel és délben, és este és éjszaka. Ott voltam. És sírhattál is volna belém minden hajlatomba. És mesélhettél, solhajthattál, kérhettél volna akármit, akárhogyan. Megtettem, odaadtam volna. De nem tudtam kettőnk lenni egymagam. Zsolti vagyok, 12 éves, és még szeretem elképzelni, hogy várvédő vagyok az egri várban, csak nekem géppisztolyom, páncélöklöm, meg kézigránátom is van, és szarrá lövöm az egész török sereget. Aztán már a balatoni szotüdülős tégén velem szarrá a nagyobb srácokat, akik megtámadták a szerelmemet, aki Réka. De néha Kriszta is szokott lenni. Vagy Éva. És egy köríves rugással berugom az utolsót is a vízbe, és féltérdre ereszkedve a karomba zárom Rékát, vagy Krisztát, vagy Évát, vagy Katát, aki nagyon-nagyon hálásan néz rám. És akkor hirtelen Melinda meg én ott vagyunk egy jégtábla két oldalán, köztünk a jég, egymásnak háttal vagyunk, és a kezünk meg a lábunk is oda van fagyva a jéghez, ilyen jégből levő bilincsekkel, de tök mesztelenek vagyunk, és olvad a jég, és akkor megint lövöm verem szarrá a törököket, meg a nagyobb srácokat, vagy a csúfolódó osztálytársaimat, akik folyton piszkálnak. Nem vagyok Dagi. Állok otthon a tükör előtt, és behúzom a hasam, és szégyellem, hogy ilyen vagyok. Nem is vagyok ilyen. Azaz, hogy egy kicsit azért, de csak ez nem baj, legalábbis ezt mondja mindenki itthon. De én nem hiszem, hogy tetszenék Krisztának. És olyan jó lenne erről beszélgetni egy kicsit anyával, de lehet is, csak most nem olyan, mint volt, mert csak azt tudja mondani, hogy úgyis mindjárt nagyon meg fogok nyúlni, meg nőni, és minden más lesz, de ez meg most van. Meg hogy csúfoljam vissza, de én nem vagyok olyan ügyes csúfoló, és különben se ér szart se akármit mondok, hogyha egyszer közben elsírom magam. Régebben sem mondott más tanú, csak valahogy nem számított, mert olyan jó volt vele lenni, de most meg nem mosolyog a szeme. Csak a száját húzza mindig mosolyra, hogyha kérem, és ettől nekem elszorul a torkom, és legszívesebben megint bőgnék. Tudom, hogy nem szabadna haragudni mamára, amiért megölte magát, de én nagyon dühös vagyok. Másnap reggel jön a gyerekekhez a babysitter, mi pedig elmegyünk reggelizni. Mit kérsz? Egy presszót. Ennyi?
Meg egy pohár vizet. De te nem eszel? Nem. Miért? Mit tudom én? Mióta? Egy hete. De ugye tudod, hogy a sörtől hízol, nem a kajától. Te mit kérsz? Semmit. Nem vagy éhes? Egyedül nem eszem. Jó, akkor eszek én is. Nem, miattam nem kell. Nem, tényleg? Ó, mi lenne, ha egyszerűen? Igen? Hagyjuk. Szuper. Ja, ezért érdemes volt. Most akkor ezért is én vagyok a hibás. Menjünk haza, jó? Figyelj, egyszerűen nem bírom tovább. Besokkoltam. Nem tudom, mit kellene csinálni. Haza akarok menni. Te egyáltalán hallod, amit mondok? Biztos, hogy nem megyek haza. Szia! Ez most komoly? Én itt küzdök magammal, meg a démonjaimmal, te meg közben azon gondolkodsz, hogy elhagysz. Belefáradtam! Nem bírom tovább! Mit? Hogy szenvedsz! Mellettem meg a gyerekek mellett! Akkor én most mit csináljak? Nem tudom, és le is szarom! Nem bírom tovább, nem érted meg? Nem verje meg, mindjárt megbolondulok! Hazautazok anyámhoz! Minek mi? Minek? Haradjon ki, családba már! Áj! Azonnak tennem kell valamit! Bántani akarom az anyámat, a apámat! Kordítani, üvölteni szeretnék! Elmegyek, első kocsma, második, harmadik! Végre nem akarok mindenkit meggyilkolni, aki szembe jön, pedig megérdemelnék. Zárásig maradok a kocsmában, egyedül a pincérnővel. A feleségem napok óta nem beszél velem. Ha nem sikerül nagyon gyorsan összeszednem magam, akkor végem. Segítség. Szia, apa! Nézd, én nem akarlak téged bántani, meg volt a magad baja, de nem voltál igazi apukám, pedig szükségem lett volna rád. Soha nem játszottál velem, vagy ha mégis nem igazi örömmel. Ugrottál és hecceltél dicséret helyett, ha pedig feldühöttem, akkor kinevettél. És a tehetetlen dühömben sértegetéssel vágtam vissza. Tiszteletet követeltél tőlem, hogy én nem beszélhetek veled, így nem vagy a játszópajtásom, mondtad. Hát nem is voltál. És amikor meghunyászkodás helyett üvöltöttem, akkor megütöttél. Lehetetlen dolgokat vártál el tőlem, és engem okoltál, amiért nem tudtam megfelelni. Fel sem merült benned, hogy esetleg nem vagyok rá képes. Hogy lehettél ennyire ostoba és szívtelen? Pedig még ki is mondtad, hogy semmi hatása. Ha agyon vesz, akkor is ugyanúgy folytatom. Mit képzeltél te magadról? Hogy merészeltél kezet emelni egy kiszolgáltatott gyerekre? Te tanítottál meg gyűlölni! Babakocsit tologattam egy kora reggelen a Király utcában, és ezeken gondolkodtam, amikor észrevettem, hogy a Vörös Sándor szobor bal vállán ott van egy kis kék könyvecske. Tovább mentem, aztán visszafordultam, mert olyan volt, mintha engem várna. A Zsoltárok könyve. Megfogtam, és ahol kinyílt, ez állt benne. Te rettenetes vagy, és kiállhat meg orcád előtt, ha haragszol. Az egekből jelentetted ki ítéletedet, és a föld megrettent és elcsendesedett. Láttak téged a vizek, ó Isten! Láttak téged a vizek, és megfélemlének, a mélységek is megrázkódának. A felhők vizet ömlesztének, megzendülének a fellegek, és a te nyilait széjjel futkosnak. Mennydörgésed zúgott a forgószélben, villámlásaid megvilágosították a mindenséget, megremegett és megindult a föld. Hát így éreztem magamat gyerekként, amikor megütöttél. Találd meg önmagad ezen a képen.
Talán az ágy alatt bújtál el éppen. Lehet, hogy elrejtőztél az ágy alá most. Nyomodban ott lohol, egész tesz lesz város. Találd meg önmagad minél ügyesebben. Biztosan ott leszel valamelyik zsebben. Hajgumik, buszjegyek, na hol leszek? Csupa-csupa zsebpiszok. Találd meg önmagad, szerintem menni fog. Találd meg önmagad a varázsképen. Van rajta ez meg az a varázsképpen. Őserdő hangulat, fák, bokrok, ágbogak. Nem látod, merre vagy. Találd meg önmagad. Október vége. Várhatóan az utolsó szép napsütéses októberi délután. Elmentem ajándékot vásárolni a feleségemnek, mert évfordulónk van. Hazafelé beugrottam alkoholmentes sörért. Előttem szép és vidám fiatalok töménytelen mennyiségű alkoholt vásároltak. Irigyeltem őket. Korán elhoztam az oviból borit, és azt javasoltam, hogy menjünk ki a napsütésbe Gesztenye Fesztiválban. A feleségem meg azt intézte, hogy elmehessünk este moziba. Már délután 3 óra volt, úgyhogy mondtam, hogy akkor szedjük össze a gyerekeket. Kérdezte, hogy szedjük össze, vagy ő szedje össze. Mondtam, hogy szedjük össze. A kicsit pelenkáztam és öltöztettem. Akkor mehetünk? Miért kell ennyire sietni? Mert lemegy a nap. De amíg nem voltál itthon, addig nyugalom volt. Most meg tempó van, meg gyerünk. Annyit is mondhattál volna, hogy még nem. És különben is sok lesz Borinak. Program, aztán jönnek Melindáék, aztán megint program. Akkor mondd azt, hogy nem akarsz jönni. De te menni akarsz. Akkor majd elmegyek egyedül. Értem? Vagy megyek veled a gyerekekkel, vagy maradhatok itthon egyedül a gyerekekkel. Vagy az is lehet, hogy megkérsz, hogy maradjak itthon, és akkor itthon maradok. Ja, hát mint a nálad ez így működne. Hogy csizmát! Akkor hagyjuk a francba az egészet. Nem, mert Borinak már megígérted. Akkor meg menjünk. Jó, de én még nem vagyok kész. És különben is. Látom, hogy megint valami bajod van. Igen, depressziós vagyok, mit csináljak? Próbálj már meg egy picit örülni nekünk. Most mi van? Most már nekem sincsen kedvem menni, bassza meg. Akkor itthon maradok, tessék! Aztán jöttek a barátaink, mi meg elmentünk moziba. Jó film volt amúgy, röhögtünk is. Kicsit fura volt, mert tele volt szex jelenetekkel. Mi meg ott ülünk, és lassan már 1 éve nem volt szex. Legalábbis egymással. Behűtöttem egy üveg bort. Köszi, én nem kérek. Miattam nem. Nem kívánom. Ha akarod, én nem iszom. Nem kívánom. De te attól megihatsz egy pohár bort, hogy azt akarod, hogy én ne. Tényleg nem vágyom rá. Jó. Ha nem, hát nem. Alkoholmentes. Ez a tiéd. Mi ez? Neked vettem. Én nem vettem semmit. Nem baj. Sosem szoktunk. Kibontod? Ez most annyira kellemetlen. Csak egy apróság. De nem kellett volna. Megérdemled. Honnan volt ennyi pénzed? Nem tetszik? Hát nem tudom. Nem adok ilyesmit. Pedig jól állna. Ó, menj már. Megmaszkírozzam a lábad. Aha. Jaj, annyira jó, köszi. Jól csinálom, mi? És milyen volt nézni ezt a sok szex jelenetet? Mire gondolsz? Tehát, milyen volt? Nem értelek. Neked nem volna kedved esetleg? Mi van? Mi lenne, ha? Ez most komoly. Figyelj, én nem akarlak átverni. Szarul vagyok, depressziós vagyok. De tudod, hogy az alkohol önmagában is depressziót okoz.
Tudom, nem is akarok elkezdeni újra inni. Csak megkérdeztem, hogy nincs-e kedved. Nincs. És miért nem? Szerinted mégis miért? Nem tudom. De tudni szeretném. Én nem szeretnék erről beszélni. Már megint olyan, mint hogyha egy betonfal lenne közöttünk. Kérdeztél valamit, én őszintén válaszoltam erre. Elfáradtam. Egy hete alig alszom, most mégis mit vársz tőlem? Egy kis empátiát. Szerintem én nagyon is empatikus vagyok. Tényleg? Hogy lehet egy depressziós embernek azt mondani, hogy legyél már egy kicsit jobb kedvű, hogy örülj? Hogy? 8 hónapja nyomjuk azt, hogy te szarul vagy, én meg megértő vagyok. Én szerintem jogom van egy picit elfáradni. Nekem meg jogom van szarul lenni. Igen. És legyél. Csak mit vársz? És látom, hogy most is mindjárt elsírod magad. És akkor próbáljak meg vidáman csevegni. Vagy szexelni. Na jó, lépjünk ki ebből a helyzetből, akárhogyan. Jó éjszakát. Nem így értettem, de basszuk már ugyanúgy, mint... Megnézzünk egy filmet. Berakok valamit. Csináltam, ha kérted, ha nem. A padlót mostam, amerre csak a lábad tetted. Tápláltalak, levegőt is vettem helyetted. Az álmaimat, mind az összest alát fektettem. Ez a tettem, felelősségem. A balhét elviszem. Te csak etted és mind elvetted, hátradőlve szépen. Ha megálltam, hogy megpihenjek, jöttek büntetések. Ezt még egyszer velem többé senki, sohasem. Észrevettem, hogy már nem is tudom mióta, de nem nézek a tükörbe, vagy ha mégis, akkor csak a fejemet, és szigorúan nem nézek válmagasság alá, mert félek, hogy mit fogok látni. És hogyha zuhanyzok, akkor a tükörtől elfordulva törölközök. És tegnap reggel, amikor észrevettem, hogy megint nem nézek a tükörbe, akkor úgy döntöttem, hogy ez nem mehet így tovább. Megnéztem magamat a tükörben. Undorítónak is, elviselhetetlennek éreztem. Mi a baj? Semmi. Mondd ezt a gyerekeknek, látják, hogy mindjárt belehalsz, hogy velünk kell élned. Miért nem mész el a picsába? Nálunk az volt az alap, hogy az anyám imád, az apám meg folyton rosszal valamit. És szívesebben hittem az anyámnak, de nyilván nem tudtam nem azt gondolni, hogy ha az apám ennyire nem fogad el engem, akkor velem valami alapvetően is nagyon nem oké. És amikor csúfoltak, akkor azt éreztem, hogy hát tényleg nem vagyok oké. És most ugyanezt érzem. Nem szeretem magam. Nem tudom elfogadni azt, ami vagyok. És így nem tudok elfogadni senki mást sem. El akarok innen menni. El. Innen. Ebből az életből. 2 gyereket nevelek, és közben meg akarok halni. És akkor hirtelen félni kezdtem, hogy csak nehogy sikerüljön még a végén. Az egyik este otthon kellett maradnom vigyázni a gyerekekre. A feleségem elment, végre megmert engedni magának egy kimenőt, találkozott a barátnőivel. A kicsi nagyon korán elaludt, mi meg 2-esben maradtunk Borival. Próbáltam nagyon, de nagyon konfliktuskerülő lenni. Ne csámcsod már, létszi. Ja, apa, én T-rex vagyok. Azok nem tudnak máshogy. Jó, akkor legyen az, hogy egy falatig mind a ketten T-rexek vagyunk, és nagyon csámcsogunk, de aztán a következő falatnál királylányok vagyunk, és csukott szájjal, jó? Apa, te fiú vagy. Jó, akkor én királyfi. Inkább játsszuk azt, hogy te kis kutya vagy, és nagyon félsz a T-rextől. Most mi van? Mit röhögsz? Semmi, csak eszembe jutott, hogy milyen hülyeség, hogy azt mondod nekem, hogy legyek kiskutya, én meg azonnal elkezdek vonyítani. Akkor játsszuk el még egyszer. Mit, hogy vonyítok? Nem. Az, hogy kiröhögöd magad.
És akkor hirtelen megéreztem, hogy ezen múlik minden. Hogy meggyógyulok-e. Ki tudom-e magamat röhögni. És hogy Bori fog rá megtanítani. Tényleg van belül egy gyerek. Amikor gyereket születik, feltámad tetsz halálából ez a régi gyerek. Látod a kis ujjacskákat a gyurmát markolászni, és feldereng a saját kezed képe, amikor a gyurmát markoláztad, és vele az érzés is, hogy milyen volt. És hallod magad esti mesét olvasni, és felidéződik, milyen volt esti mesét hallgatni. És látod a gyereket szemében a kisgyermeki vidámságot, és felrémlik, hogy milyen is volt azt átélni. Füled nyílik a múlt folyosójára, és áthallatszik a jelenbe, mint egy falak között verődő visszhang a gyerekkor. És az a gyerek ott nincs jól, pedig hát minden rendben. Itt van apa és anya, szeretnek, ez egy normális és jó család. Aztán eltelik 10, 20, 30, 40 év. És nem vagy jól. Nem szereted magad. És folyton szégyelled magad. És nem akarod ezt érezni, ezért aztán iszol meg szívsz. És aztán gyereket születik. És még mindig iszol meg szívsz, és kezdesz úgy viselkedni, mint az apád, és látod a gyereket szemében a zavarodottságot, és az ellenkezést, és emlékszel rá, hogy milyen volt. És akkor még többet iszol meg szívsz. És egyszer csak rádöbbensz, hogy elveszítheted őket. És akkor elkezdesz figyelni a múlt folyosójára, és nagyon, de nagyon nehezen, de elkezded hallani a visszhangban a szavakat. És hallod, hogy az a gyerek ott nincs jól. És akkor nagy nehezen kikövetkezteted, hogy nem volt igaz. Ez nem egy normális család. A szüleid nincsenek rendben, és nem is voltak rendben. Szorongsz és félsz, de most már tudod, hogy mi ez. És tudod, hogy vége lesz. És azt a gyereket, akinek a sírása ott visszhangzik az üres folyosókon, azt megpróbálod elérni. Nem könnyű. Nincs teste. Ő a visszhang maga. Hogyan vigasztalj meg egy visszhangot?